És szeretsz engem? Szeretsz engem most már. Most már szeretsz? Miért eddig nem szerettél? Eddig is szerettél, nem? Igen. Azért. Ha nem fogja be a számot, tegnap azért kiabálta, az Hát, így tegnap kiabáltál, igen. nem fogja be a szát. Tegnap rossz fiú voltál, igen. Ha nem fogja be a szát. De ma már jó fiú vagy. Ugye? Igen. És ma jó fiú voltál végig a Nagyival is, ugye? Igen. Na látod. Meg most a Lili nénivel is jó fiú voltál. Vagy a Lilivel. Már de én is nénézem. Ördögöm. Manócska. Daj. Daj, daj, didi, daj. Daj. Itt a Fri. Jaj, te rossz csont. Látnod kellett volna hétvégén. Kerestem azokat a videókat, amiben szerepeltem, videóklippekbe. Elkezdtem nekiállni a YouTube-on keresni. És hát az Irigy Von Emilinek az egyik klipjét, a Numera király. Valami 3-szor vissza kellett neki újra játszanom, de itt ült mögöttem, de torka szakadtából röhögött rajta. Hát mondom, ezt nem hiszem el. Olyan jó kedve volt tőle, igaz? Nagyon tetszett a Numera király. Showman. Tik vagytok parasztok, az a showman. Így honnan így, showman. Igen, a tik vagytok parasztok. Kis lihegi. A lihegősöm. Rossz csontka. Szép a nózét meg a homlokat. Tegnapi örjöngésettől. Nem igaz. Hát nem. Hát nem igaz. Na, elég volt a fotózásból? Igen. Jó.